Srácok, történt egyszer velünk egy olyan, hogy kint ott egy lány egy csokit az ablakban, viszont olyan hülyén csukta be az ablakot, hogy nem tudtuk teljesen kinyitani, csak bukóra. Úgyhogy már egy jó 5-6 órája ott kint hever, tűző napfényben, és ezzel a szerkezettel próbáljuk meg leszedni. Ezzel a kis D-linkes USB-re kötött ollóval, amit egy kicsit be van szikszalagozva. Az nem tudom, hogy milyen szerepet szolgál. Azt nem értem, hogy miért van rajta, de ezzel fogjuk most leszedni, legalábbis megpróbáljuk. Aztán majd meglátjuk, hogy mi lesz. Gyerünk, van csik, van. Gyerünk. Várjál, az az ötlet, hogy kicsesz. Kicseszik a párkány szélre, leesik a kertbe, aztán, hogy valaki lemegy érte. De komolyan az Andika ilyen gyöpösen csukta be ezt az ablakot? Yeah. Anyádat már. Hallod, ez kimegy oldalra. Akkor onnan is vissza kell meg húzni. Várja. Várja. Au, ma fáj a csuklom. Au. Majdnem. Kicsit lejjebb. A kurva anyád, az már. Hallod? Ez nagyon nem akar menni. A kurva szárad. Azaz? Gyerünk. Menni fog az. Fáj a csuklón baromira amúgy. De most tényleg. Nézzek, azt odébb megy. Basszus kulcs. Miért kellett kirakni az ablakba ezt a csokit? Ezért Andika mondta, hogy így megoldal, és Dan megoldal. Hát abba igaza lett, csak hogyha mondjuk nem ilyen gyöpösen csukta volna be az ablakot, és rendesen ki lehetne nyitni. Most nem egy ollóval, meg egy USB kábel összekötözött szarral kéne itt kalimpálni miatta. Várja. Ja, nem tört el, csak... Még be is szikszalagoztátok az USB-t? Már azt hittem, az olló tört, aztán... Mi a fasz csináltatok ti? Hoppa! Hatalmas nagy vissza... Esés. Vagy mi a fasz? Várj, akkor már csak ütögetni kell megint föntről. Apát, nem úgy. Visszahúzik az oldó. Leeresztjük a kis kommandósunkat. Hallod? Ma látni az olvadcsokit. Ott van a... És itt forgasd, de... És itt van. Ott van a... Legalábbis én látom. Én látom.
Na jó, van, folytassuk a csoportmentő akciót. Hallod? De ez amúgy nem lehet szét fog folyni, ha leesik. Hallod, már fúzosan jön ki belőle a csoki. Hoppá! Nem lesz! Ha mit csinálunk, csak is vagy itt. Mi a fasz? Oh. De végén meg az oldó belmegy az olvad csokiba. Az de jó! Jaj, de jó! Olvad csoki, fagy itt csoki. Amúgy. Jaj, de jó az szó. Ezt ennyire ki lehet még nyitni. Oh, jaj, de esik az. Bazd, ne! Meg az, hogy... Nem az hogy fontos, hogy az USB esik, hanem az, hogy az oldó. Az lenne, hogy az ablak kirepüljön. Helyére. Árjába! Nyilván volt. Valaki egy picit nem tudja jobban kifeszíteni az ablakot, egy nagyon picit. Ne szabjuk szét. Nem szétszabni akarom, csak egy picit kifeszít. Ne szedjük szét. Várja, annyira nem teszem be a kezem, mert ezt a Patrik elengedi, ezt oda csuk. Ó, oda csipi. Figyelj, itt a csoki. Szevasz! Foly a csoki. Oh, a csoki, jaj de. Egy kicsit forgatni kell rajta. Au, mondjuk a csuklom is befájdul ettől. Ne dobjuk most. Ha? Hoppá, most már külsője is olvad csak is. Úgy mióta van ez itt? 5-6 órája. 5-6 óra, ez bőven elég neki, hogy megromoljon, mondjuk nem. De arra, hogy megolvadjon, arra, hogy tökéletesen olvasztott forró csoki krém legyen belőle, vagy van csoki puding, arra tökéletes sem megfelel ennyi idő. A kurva anyádat már! Áú, baszki a csukló! Na most egy kézzel is tudom irányítani. Most. Jó, így jó. Gyerünk! Majd lökjük le. Majd lökjük le, azt mondod? Várjál, azért kierőszakom a szélére. Ja, mi lesz, ha leesik? Semmi, ott rohadt meg a fül. Mire nem észre a szonyákkal, most nincs ebben semmi, de az igazából. Sikert. Na, akkor tudjunk. Vagy telébe találja az izét, a szárítót, aztán tiszta csoki puding lesz. Aztán valaki majd leveszi a ruhát, azt annyit tehát, hogy valami barna folt van rajta. Egy barna csík. Arra pedig egyébként leestek az izé csoki. Figyeld. Várjál, bemérem, hogy nagyjából mikor tolna előre, még ha egy kicsit is. Jó. Na, meg hallod, fúl jól vett az egész. Kocsonya. Ez már mindjárt víz lesz belőle. Nem baj az. Azért jó. Aki kijön, de szállt elő. Gyerünk. Hallod, befajdult. Várjál, ezt elfelejtettem kifeszíteni. Jó, hát ez szét fog jönni. Csak nem. Hát de mert már nagyon kivazítettük. Baszki, szóztam! Uha, ez tényleg nagyon olva. Basszus kulcs! Ez az! Lelökjük. Lelökjük. Ja. Én lelök. Ne. Jó, lök. Ne. Azt mondod. Jó, van, akkor majd három után lelökjük, kaja után, aztán majd valaki lefut érte. Hogy esett ez le? A szél lefújt. Hát jó van, Vacsikám, akkor te ma nem eszel csokit, szerintem. Ez ma tele lesz hangyák, amire nem ész. Arra, hogy elnézem, a szárító se fogta meg. Legalábbis innen nézve, de... Hát Matyi, figyelj, legfeljebb nem eszel csokit. Több jut a hangyáknak. Hát ez ennyi.
Volt csoki, nincs csoki. Na, itt a csoki. Itt a csoki, kicsit bontsuk már szépen. Jó. Oh, milyen guszta. Az Oreo darabok még megmaradtak bent. Úgy megenném, csak nem akarom már. Úgy megenném, csak nem akarja. Na, nehogy, mert tiszta hangyás. Meg cicik össze, meg minden. Leesett a fűbe, aztán még átott egy órát. Csoda, amúgy, hogy a hangyák nem lepték el. Hát, ez érdekes egy csoki.